Dicsértessék a Jézus Krisztus! Szeretettel köszöntünk minden kedves testvért és minden érdeklődőt Szent Kinga ünnepén, és engedjék meg, hogy a nagy melegre való tekintettel ne egy akadémiai előadást tartsak most, hanem inkább csak néhány gyöngyszemet villancsak fel abból a csodálatos életpályából, aminek már részleteivel találkoztunk úgy a Szent Misétől vezető Zsoltár könyörgéseiben, mint a Szent Homíliában és itt a Szent Mise alatt. Drága testvérek, egy lengyel történész, Ján Dlugos írja azt, hogy Szent Kinga Lengyelországba érkezésével új fejezet kezdődött a lengyel történelemben. Hát, ha nem is új fejezet, azt mondhatnánk, hogy a szent magyar királylányaink, Szent Kinga, Szent Hedvig valóban új színt hoztak a lengyel nemzet, a lengyel egyház életébe. Miből is fakadt ez az újdonság, ez az újítás? A 13. századra lecseng a lovagi eszményt megvalósítani akaró, a Krisztus földi helytartójaként működő szent királyok, szent férfiak, Krisztus földi országát megvalósítani akaró szent államférfiaknak a korszaka, és az egyház figyelme ehelyett az apostoli szegénységre irányul. Szent Ferenc más irányba fordítja az egyház figyelmét, megjelenik a szegényekre, a kitaszítottakra, a társadalom margóján, perifériáján lévő személyekre való figyelem, az apostoli szegénység, és megjelennek azok a királylányok, élükön talán skóciai Szent Margittal, de Szent Erzsébettel leginkább, akik lemondanak a királyi dicsőségről, hatalomról, a ragyogásról, a csillogásról, lemondanak a hatalomról, a győztes triumfálásról is, helyette szegénységet odaadó, Krisztusnak odaadó életet választanak, és a földi dolgok helyett Krisztust választják maguknak példaképként, jegyesként, olyan célként, amelyre az egész életüket, ahogy hallottuk is a prédikációban, az egész életük, melynek elnyerésére egész életüket is oda tudják szentelni. Testvérek, ez a hatás, a Szent Ferenc és főleg Szent Erzsébet hatása egy lavinaszerűen zúdul végig az egyházon, az európai egyházon, és hát elsőként is itt Magyarországon érik be ennek a hatása, hiszen Szent Kingának, Szent Margitnak, Boldog Jolánnak, IV. Béla szent lányainak a nagynénje volt Szent Erzsébet, és ők azok, akik követik Erzsébet példáját, és lemondva a hatalomról, az egyéni boldogságról, Krisztusban keresik a boldogságot. Mit hoz magával ez a korszak? Elsősorban is Krisztus szenvedéseivel való azonosulást, az empátiát, Krisztus szenvedéseinek átélését, de az egyház szenvedéseinek átélését is. A szegények, a bajba jutottak, a kitaszítottak szenvedéseinek átélését is, ezért odafordulást hozzájuk. Krisztus szenvedésének átérzésével egyúttal vele jár az a felelősség vállalás is, amilyet fölismernek az egyház iránt, a társadalom iránt. És ezt nők teszik, szent életű nők, asszonyok teszik az egyházban. Ez az a nagy újdonság, hogy a nők lépnek előre, előtérbe, és vállalják Krisztus útjának egy másfajta követését és hirdetését is. Kerekes Károly ciszterci apát mondja, hogy ahol a nő megjelenik, ott megjelenik az élet. És ahol a szűz megjelenik, ott megjelenik a szentség. És ez csodálatosan illik Szent Kingára ez a mondás. A szüzességi fogadalom ugye a teljes élet átadása Krisztusnak, nem csak az az egy dolog, hanem a teljes azonosulás Krisztussal, magával hozza a szentséget is. És ez a szentség söpör végig
Lengyelországon Kinga óriási példát ad az ő népének. Tessék elképzelni, 12 éves kislány, amikor Lengyelországba kerül, édesapja székely testőrkatonákat rendel mellé, hogy kísérjék az úton és vigyázzanak rá ott a vadidegenbe, ki tudja, mi történik majd vele. Ezek a székely katonák viszik magukkal a hajnal váró dallamot, a hajnal éneket, amelyet a krakói Szűz Mária templom tornyából minden egész órában mostanáig trombitán játsza a toronyőr, és a majd zarándokolni fognak Krakóba, okvetlen hallgassák meg ezt a dallamot, amelyet Szent Kinga óta egyfolytában játszanak ott a toronyban. És hát tényleg egy hatalmas hozományt visz magával, de csak 15 éves korában adják félre Boleszláv királyhoz, fejedelemhez, mert akkor nincs királyság, fejedelemségekre bomlik Lengyelország. 15 éves koráig Boldog Szaloméa neveli. Kicsoda is ő? Negyedik Béla Kálmán testvérének a felesége, aki Kálmán elesik a mohácsi csatába, de addig is József házasságban élnek a feleségével, Szaloméával. És ezt a szent életet szívja magába Kinga idehaza is, és aztán Lengyelországba is, és itt erősödik meg benne ez a teljes életátadás Krisztusban, és ő győzi, így győzi meg férjét, Boleszlávot arra, hogy ő is csatlakozzon hozzá, és nem csak, hogy ő is tisztasági fogadalmat tesz, hanem ő is belép a ferences rendbe, Boldog Szaloméa is ezt tette, belépett a ferences rendbe Kálmán férje halála után. Egy nagyon szép dologot az elején még meg akartam említeni, hogy Szent Kinga negyedik Béla legidősebb lánya, édesanyja Laszkarisz Mária sokáig várt arra, hogy gyermeket szüljön, de valahogy késett a gyermekáldás, és Szűz Máriához imádkozott sokat. És egy éjjel álmában megjelent Szűz Mária, és azt vigasztalta a királynőt, könyörgésed meghallgatásra került, gyermeket szülsz, aki neked és népednek mondhatatlan sok örömet szerez az ő életével, példájával és érdemeivel az Úr előtt. Ugye átéltük ezt az örömet, amikor Kingára gondoltunk, vagy amikor Kingára gondolunk, milyen nagy öröm, milyen nagy büszkeség, milyen csodálatos érzés arra gondolni, hogy népünk, nemzetünk egy ilyen kincse, kincsével dicsekedhetünk, büszkélkedhetünk, aki ráadásul két nemzetet köt össze, ahogy hallottuk. Mert mit mond a szűzanya Mária királynőnek? Az Úr megvilágosít és megsegít egy veletek szomszédos nemzetet is majd általa. Tehát előre profétálja szűzanya, hogy ez a Kinga majd a lengyeleket is megsegíti és megvilágosítja. Milyen csodálatos dolog, ez a második ilyen égi utalás a magyar-lengyel szent kapcsolatra, az első ugye akkor, amikor a Szent Korona ügyében vita támad, hogy a második szilveszter kinek is adja a Szent Koronát, lengyeleknek vagy magyaroknak, és akkor égi jelenés, Gábriel arkangyal szavára dönt a Szent Atya, hogy mi magyarok kapjuk a Szent Koronát. Nos, Kinga valóban megvilágosít egy népet, nem csak azzal, hogy hozományát átadja, hogy elviszi a sót előbb, már a mosó, majd megint csak erdélyi sóbányászokat hív, akikkel kibontják, felfedik a vielicskai sóbányát, ahol megtalálják Szent Kinga gyűrűjét, ugye gyönyörű ez a szép legenda, hanem azzal is, hogy végig férje mellett a háttérből segíti az ország ügyeinek intézését. Polgárháborúban egész idő alatt Lengyelországban, ráadásul a tatárok egyszer, kétszer, háromszor is lerohanják ezt a részét, Dél-Lengyelországot, és Kinga bőjtől imádkozik, vezekel, sír, könyörög az Istenhez, hogy mentse meg a népét, a nemzetét, hogy ne pusztítsa, ne engedje elpusztítani a tatárok által ezt a földet. És amikor a tatárok elvonulnak, ugyanazt teszi, mint édesapja idehaza,
40 ezer ezüsttel ez a hozománya, több tonna, tonnányit tesz ki, arra fordítja, hogy fölépítse, újra hont alapít Lengyelországban, mint édesapja idehaza. Elhangzott, és hát ezen kívül berendezi az életet. Kolostorokat alapít, templomot épít, első templomát Szent Erzsébetnek, ő építi föl Ószentendrébe, még akkor ő fejedelemasszonyként, és aztán ispotályokat, kórházakat hoz létre, Szent Erzsébet példáját követve. Elhangzott a Szentmisében is, már ezzel befejezem, két dolog. Az első, hogy Szent Kingának köszönheti Lengyelország a Kinga zsoltárokat, plébános atya említette, valóban imádkozni tanítja népét, de hogyan? Anyanyelven, lefordítatja lengyel nyelvre a zsoltárokat, és ezekből imádkoznak az ő általa alapított Clarissa kolostor nővérei. Még a későbbi középkorban, a 15. században, 16. században még megvolt egy-két példány ezekből a zsoltáros könyvekből, de aztán valahol a történelem viharaiban elvesztek, így most már csak leírásból tudjuk. De Hedvig királynő folytatja Kinga példáját, ő is zsoltáros könyvet ad ki, azt pedig Hedvig zsoltároknak nevezi, és azokból fönn is maradt példány. Ezek voltak azok a zsoltárok, amelyeket a Szent Hedvig által a Wawelban bevezetett szentségimádás, állandó szentségimádáskor használtak és imádkoztak. Itt is egy szép párhuzam a belvárosi plébánia szép kezdeményezésével, a szentségimádással. És egy utolsó dolog még, amit el akartam, Szent Szaniszló boldogávatása, vagy szentéavatása. Ugye ezt Kingának köszönhető, fennmaradtak a levelei, hogy az a tatárjárás vagy más belső problémák miatt újra és újra elakadt Szaniszló püspöknek a boldoggá szentélyavatása, és mindig Kinga mozdította ki a kerékvágásból, vagyis az akadályból ezt a folyamatot, könyörgött, leveleket írt, meg Magyarországon keresztül is megmozgatott minden kapcsolatot, hogy elinduljon ez a boldoggávatás. Szent Szaniszló volt Lengyelország első szentje. És ki volt Szent Szaniszló? Az a püspöke Lengyelországnak, aki nekünk Szent Gellért. Ugye tudjuk, hogy Szent Gellért is megrótta Abba Sámuel királyt, hogy véres a kezed, király, nem vagy méltó Krisztus királyához, és vezekelj és gyakorolj bűnbánatot. Abba Sámuel ezt megtette. Szaniszló ugyanígy megrótta Szaniszló püspök bátor vagy vakmerő Boleszláv királyt, szemére vetette bűneit nyilvánosan, és ő is bűnbánatra szólította fel, csak hogy ez a Boleszláv, ez a vakmerő Boleszláv nem bűnbánatot gyakorolt, hanem megölette Szaniszló püspököt. Az oltárnál végezték őt ki. És mit tesz, mit hoz a később a történelmi pápa, kiátkozza Boleszláv, vakmerő Boleszláv király, el kell menekülnie. Hova menekül? Magyarországra, Szent László udvarába érkezik, ahol megtér, és remete bűnbánó életet él Dél-Magyarországon, Dalmáciák területén, ott is temették el. És íme itt a példa, Kinga ezért a magyar példából, Szent Gellért szenti avatásából kapja Szent Lászlón keresztül az életet, és kiharcolja Szaniszló püspök szenti avatását, hogy legyen példakép ennek a népnek, legyenek szentjei, akik közben járnak érte. Drága testvérek, 12 éves megy Szent Kinga Lengyelországba, és mikor meghal, tudjátok, mit írnak a szarkofágjára? Mater Polónié, Lengyelország édesanyja. Egy kicsi-kicsi 12 éves idegenből jövő kis leánygyermek a szentség jelében lesz Lengyelország édesanyja. És mit mondanak erre a másik drága királynőre, Hedvigre, mi az ő beceneve Lengyelországban? Stella Polónié, Lengyelország csillaga. Hát adja Isten, hogy ezek a csillagok, ezek a szent életű királynők, királylányok
kiimádkozzák számunkra is, hogy továbbra is népünk Krisztus csillagait tudja teremni, és imádkozzák ki számunkra azt is, hogy visszatérjünk ahhoz a szent hithez, amely bennük lobogott, lángolt Krisztus iránt és az ő egyháza iránt. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Köszönjük szépen, nagyon-nagyon jó volt ezt hallgatni. Szent Kinga kör nevében szóló, már március óta, amikor a 80. születésnapját ünnepeltük, nagyon erősen készülünk, hogy megvizsgáljuk, hogy Szent Kinga mit jelent nekünk, és mit jelent ma. Úgyhogy amikor volt a koszorúzás, emlékeztek itt, és az önkormányzat is itt volt, akkor az önkormányzattól azt mondták, hogy milyen csodálatos egy 800 éves szentet választunk, hogy hát ilyen régi szentet találtunk magunknak. És egyre inkább látjuk, hogy mennyire a mai időkben szól hozzánk ez a Szent Kinga. Milyen sokrétű az élete, mennyi mindent tanulhatunk tőle. Három dolgot emelnék ki, ami nekünk itt a Szent Kinga körbe fontossá vált. Egyrészt az imádság. Tehát ahogy ő az áradatot, a gonosz áramlatokat, a következő generációt elnyelni igyekvő áramlatokkal szembe tudott szállni az ima erejével, ez nekünk nagyon fontos, hogy ne hagyjuk abba az imát. És ebbe az imába mi magunk is megváltozunk, nem csak a következő generációt szívjuk, vagy azt a áthatolhatatlan nehézséget, ami pillanatnyilag fönnáll a nyomogatós generáció és mi köztük, hanem éppen az ima által meg tudjuk változni mi magunk is, és tényleg, ahogy Máter Polóni élet, mi is a családban ilyen anyai lélekkel tudjunk jelen lenni. Ez az egyik, az ima. A másik a béketeremtés. Tehát láttuk, hogy Szent Kinga a régi családjával is tartotta a kapcsolatot, hazatért, békességre szólított fel abban a népes családban, ahol ugye gondok voltak, problémák, ahogy minden családban is. Tehát nekünk ez nagy példa. Illetve, hogy ott, amikor polgárháború dúlt, és hogy volt ő jelen, hogy tudott jelen lenni, milyen imádságos és eltökélt szándékkal, tehát nem egy fejünkre borítjuk a kast és akkor csöndben maradunk, hanem ahol szükséges, ott megszólal, ahol szükséges, ott kezdeményez. Tehát a másik a béketeremtés, a harmadik meg a só, ugye hallottuk, hogy itt megint kapunk majd sót, hogy mennyire lényeges, hogy ne legyünk sótlanok a magunk idős korába, hanem igenis éljük meg ezt az Isten által adott kort ízesen, hogy azokat az adományokat, amik bennünk vannak és amiket a kor ad nekünk, azokat megéljük és továbbadhassuk a következő generációnak. Ezeket szeretnénk a Szent Kinga körrel tovább ápolni. Úgyhogy köszönjük szépen az ünnepséget, és szeretnénk most egy virágot elhelyezni a Szent Kinga. Hozzászólásokat, mindig boldogan hallgatjuk az ő szavait, Zsókának pedig, és kívánjuk a Szent Kinga kör vezetőjének is, minden tagjának, hogy védőszentjüknek a nyomába lépjenek. Köszönjük, hogy ezt a párhuzamot hozta Zsóka, hogy mennyire mai Szent Kinga is, hogy milyen hihetetlenül aktuális az ő mondani valója, ami számunkra és korunk számára. Kérem szépen, hogy továbbra is kísérjük figyelemmel szentjeinket, és kapcsolódjunk be a szentek tiszteletébe. Most pedig befejezésképpen a Boldogasszony anyánk imádságot énekeljük el. Köszönöm szépen még Aranyosi Mihály munkatársunknak a sokféle munkát, áldozatot, amivel mindig segíti az ünneplésünket, Isten éltesse. Aki még nem kapott a sóból, az majd a végén ide fáradjon az asztalhoz, és akkor
Gábor fog majd mindenkinek adni egy kis Szent Kinga sót, egy zacskóval. Az Atya, Fiú és a Szent Lélek nevében. Boldog asszony anyám, régi nagy pátrónám, nagy ínségben lévén, így szólít meg hazám, Magyarországról, édes hazánkról. Krisztus Jézus Anyja, Szent Lélek Mátkája, Magyarországról, édes hazánkról, a királyné asszony, Lengyelország anyja, könyörög életünk. Szent Hedvig Lengyelország csillaga, könyörög életünk. Boldogságos Szűz Mária, áldjon és őrizzen meg minket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Mondjunk áldást az Úrnak. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Szent Kinga soha értesse neki önmérdőt.